Az egészséges talajminőséget a Baktafil termékcsalád forgalmazója, az Agrobio Hungary Kft. Támogatja. Fenntartható az a fejlődés, amikor úgy gazdálkodunk az erőforrásainkkal, hogy hát a jövő nemzedékeknek is jusson. Tehát amikor fenntartható mezőgazdaságról beszélünk, akkor egyértelműen arról szól a dolog, hogy azokról az erőforrásokról, amelyekből mi élünk, ugye azokról nekünk gondoskodnunk kell a jövő nemzedékek számára. A 90-es évek közepétől van egy mérőszámunk, amelyik megmutatja azt, hogy az emberiség mekkora környezeti terhet ró erre a bolygóra. Ezt ökológiai lábnyomnak nevezik. Tehát ugye ez az ökológiai lábnyom azt mutatja meg nekünk, hogy egy ember, vagy egy városnyi ember, vagy egy egész országnyi ember, az mekkora ökológiai teret vesz igénybe ezen a bolygón. 4 féle terhelést von be a mérésbe. Az egyik az, hogy az energia felhasználásunk az mekkora területet vesz igénybe. Hát ugye most megkérdezhetik tőlem, hogy micsoda butaságot, hogy lehet az energiát számolni területre. Kétféle módon számolják. Az egyik az, hogy elégetjük a fosszilis üzemanyagokat, szén-dioxid keletkezik, mekkora zöld felület kell ahhoz, hogy ezt elnyelje. Ugye? Ez egy ekvivalens. A másik pedig az, hogy ha szeretnénk ezt a sok energiát, amit az emberiség felhasznál, egyébként évente 12 milliárd tonna kőolaj-egyenértéket, akkor ezt, hogyha mondjuk bioetanollal szeretnénk helyettesíteni, akkor ugye a bioetanol előállításához az alapanyag, a cukor ugye kevésbé tartalmú alapanyagokat mekkora területen lehetne megtermelni. Hát aztán a lakóterület az egyértelmű, az agrárterület egyértelmű, és hát ugye a faanyag az, ami még itt van ebben a bizonyos lábnyomban összegezve. Itt látjuk összesítve ezt a bizonyos ökológiai lábnyomot, és azt látjuk, hogy ha időben nézzük, akkor 1961-ben, amíg visszaszámolták ezt a bizonyos lábnyomot, ugye akkor még az emberiség együttesen kevesebb, mint fél bolygó erőforrást használt fel. Aztán ott a 80-as évek táján átlépjük ezt a bizonyos egybolygós életmódot, tehát hogy már több erőforrást használunk, mint ezen a bizonyos bolygón van. És ugye ez a 2011-es jelentés, ami 2007-es adatokra alapozott, és ekkor már másfél bolygót használt fel az emberiség. Egyébként minden évben van egy ilyen nap, úgy hívják, hogy a túllövésnek a napja. Ebben az évben augusztus 21-én fogyott el ugye az ez évre rendelt erőforrás mennyiség a Földön, és hát onnantól kezdve ugye a jövőt használjuk. Hát ez mutatja, hogy ezek a tendenciák így folytatódnak, akkor 2030-ra, tehát most vagyunk a másfél bolygónál, 2030-ra 2 bolygónyi erőforrás lenne. Nos, hogyha ugye mindenki ezen a Földön, több mint 7 milliárd ember az amerikai életmintát követné, akkor kellene 4,1 bolygó, ha európai, akkor 2,5, ha magyar, akkor 1,76. Tehát ugye mondtam, hogy Magyarország is bőven meghaladja a saját ökológiai kapacitását, de egyébként az afrikaiak, hogyha mindenki afrikai lenne, ugye akkor nem kellene még egy bolygó. Hát nem tudom, hogy ki szeretne afrikai színvonalon élni, hiszem, hogy senki. Ha megnézzük a növekedési trendeket a 20. században, akkor azt lehet látni, hogy a világ népessége 4,3-szorosára nőtt, de ezzel szemben az energiafogyasztás meg 10-szereződött, széntermelés 7-szereződött, vízkivétel 9-szereződött, nem olvasom a többit, ugye látják, hogy nagyon szép eredményeket ért el az állattenyésztés is. Ebből az ábrából, vagy ebből a pár adatból azt a következtetést tudjuk levonni, hogy ma már a növekedésnek nem a legfontosabb hajtóereje a népesség növekedés, ugye naponta 217 000 ember születik, ennyivel többen kérnek vacsorát, ugye szeretnénk ők is jól lakni, hanem sokkal inkább az igényeknek a növekedése. Na most itt van egy paradoxon, ugye ez a következő elben mutatja, hogy a termelés fokozása egy megnövekedett népesség élelmezési érdekében a népesség további növekedéséhez vezet. Tehát bele vagyunk egy ördögi körbe, ugye nőnek a képességeink arra, hogy megetessünk mindenkit, abban a pillanatban elkezd nőni a népesség, keletkezik egy újabb szükséglet, a megnövekedett népességet ki kell elégíteni mezőgazdasági termékekkel. Egyetlen egy baj van, ugye, hogy átléptük ezt a bizonyos eltartó képességi határt. Amíg az emberiség csak biomasszát használt fel, tehát elégette a fát,
aztán ugye befogta az ökröt, és így tovább, addig nem tudott a népessége 1 milliárd fő felé növekedni. Akkor elkezdte kibányászni a szenet, akkor 3 milliárdra nőtt, a kőolaj még megtoldotta a 3 milliárdra. Ugye most vagyunk a földgáz, a nukleáris energia, és aztán most már a rengeteg megújulónak a korába. Tehát itt is ugyanazt látjuk, hogy nőnek a képességeik, de ugyanígy nő az emberiség létszáma. És a kérdés az, hogy hol van ennek a növekedésnek a vége. Ugye ez a bizonyos zöld forradalom, ami intenzívé, meg szuperintenzívé tette a mezőgazdaságot, ez ténylegesen megmentett 1 milliárd embert az éhhaláltól, de gyors ütemben felérte a mezőgazdaság természeti erőforrásait. Ugye szeretném önöknek elmondani, hogy valóban megmentett 1 milliárd embert, és ez tényleg nagyon fontos dolog. Az a probléma, hogy ma 1 milliárd 200 millió ember éhezik a Földön. Néhány olyan globális tényt szeretnék önöknek felsorolni, ami ugye ezt a jelentésemet támasztja alá. Hát az első legfontosabb dolog, hogy a természetes ökoszisztémákat átalakítottuk mezőgazdasági területekké. Hát átalakítottuk, jó, rendben van. Az a baj, hogy ugye nagyon sokat már nem lehet átalakítani, mert a legtermékenyebb területek 90%-át már az ember művelésbe vonta. De mit lehetne még művelésbe vonni? Fel lehet számolni, egyébként fel is számolják, a trópusi erdőket gyakorlatilag, ugye Indonézia, Malázia, Dél-Kelet-Ázsia most a olajpálm büntetvények miatt ugye ezt szenvedi el, és a globális szárazföldi bioszférák 83%-a között az ember hatása alatt van. Miért baj ez? Azért, mert ugye az ökoszisztémák azok nem csak ellátnak bennünket élelmiszerrel, hanem szabályoznak, támogatnak, és hát persze kulturális értékeket is nyújtanak a számunkra. A következő rendkívül nagy kérdés, és most egy picit a talajra fogok foglalkozni, ugye gyorsabban pusztítja a termőtalajt, mint az megújulna. Tehát ugye ettől nem fenntartható a jelenlegi mezőgazdaságnak a termelési rendszere, mert nem találunk a világon olyan helyet, ahol mezőgazdasági rendszerek fenntartható módon használnak a talajt, és a megújulás mértéken. A mi éghajlati jövőnkön nagyjából 1 év alatt 1 hektár földön, ez nem termőföld, ugye, hanem valami természetes vegetációval borított területen, körülbelül 1 tonna talaj keletkezik. Nem sok, tehát a talaj szépen lassan keletkezik. Most ezzel szemben ugye a mezőgazdasági használt talajok azok erősen erodálódnak. 2 dolog miatt, a víz és a szél miatt, ugye mutatja, évente 75 milliárd tonna talaj erodálódik globálisan, és a termőföld 80%-a mérsékelte vagy erősen erodál. Kérdezőben Kínában 57-szer gyorsabban pusztul a talaj, mint megújul, ugye itt a fejlett Európában 17-szer. Tehát Magyarországot is beleértve, egész Európai Unió, ugye ez egy hihetetlen ütem ahhoz képest, hogy milyen lassan újul meg a talaj. Amerikában 10-szer, Ausztriában 5-szer gyorsabban pusztul a talaj, mint megújul. India termőterületének a 25%-át, Kína 11%-et veszítette el. Egyébként olyan erős ugye a Gobi sivatagnak a terjedése, hogy naponta 3 település Kínában elborít a homok gyakorlatilag a helytelen művelés miatt. Ugye egy Joe Crawford nevű ausztrál professzor az, aki világgá kültőtte ezeket a számokat néhány évvel ezelőtt, és az ő előre számolásában azt mondja, hogy fizikai értelemben 60 év alatt elfogy a talaj. Tehát itt most csak a talajnak a fizikai pusztulásáról beszéltünk eddig, a minőségéről még nem. Az egészséges talajminőséget a Baktafil termékcsalád forgalmazója, az AgroBio Hungary Kft. Támogatja.